Nézd, Ági! Keresünk 16. életévüket betöltött csinos dekoratív lányokat külföldi fotózásra. Ha többre vágysz, ambíciózus vagy, és szeretnéd élvezni az életet, akkor itt a helyed. Itt van a számuk is, hívást megér. Mi van, ha ezt kamu? Nem tudhatod, hogy mire vehetnek rá. Itt parázó. Lazulj már egy kicsit. Lazulj már egy kicsit. Lazulj már egy kicsit. Nem tudhatod, hogy mire vehetnek rá. Itt parázó. Lazulj már egy kicsit. Nem tudhatod, hogy mire vehetnek rá. Itt parázó. Lazulj már egy kicsit. Nem tudhatod, hogy mire vehetnek rá. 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 Nem tudhatod, hogy mire vehetnek rá.
Parázó. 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 Ne aggódj már feleslegesen, nem vagy az anyám. Ne aggódj már feleslegesen, nem vagy az anyám. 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 Ez egy olyan erotikus munka. Semmi bajod nem lesz, csak letüdőzlök kicsit. Erotikus munka. Itt parázó. Nem mondd már, hogy egyet-kettőt nem lesz. Erotikus munka. Inkább szívtés. De ez miért fontos? Holnapra semmi nyoma az egész.